Bemapó kisdobosa Bemapó apró termetű ember volt, de termetéhez képest felettébb dühös természetű. Szeme villámokat szort a legcsekélyebb hibáért. Egyedül akkor lágyult el a tekintete, ha ránézett a 12. zászlóaj embereire, a kosút huszárokra és a tűzérekre, Gábor Áron fiaira. De most még rájuk is haragudott, Mit kínlódnak annyit egy nyomorult ágyúval? Hirtelen oldalt nézett. Szemét kimeresztette. Egy gyerek állt a térkép asztal mellett. Noé, bögte bökte ki a tábornok. Ki lennél, mit keresel itt? A legényke olyan nyugodtan állt, mint a világ életében tábornokok között tölteni szabad idejét. Parasz gyerek volt, amolyan erdei emberke. Öltözéke bocskor, halina nadrág, birka bekecs, és akkora báránybőr süveg a fején, hogy azon már mosolyogni kellett. Lehetett úgy tizenkét éves. A félelmet nem nagyon ismerhettem, mert nyugodtan válaszolt. Balta Mózsi a becsületes nevem, megyesről jöttem. Jól van, bolintott a tábornok elmosolyodva. Én meg bent tábornok vagyok. Tudom, intett a gyerek. Azért is jöttem. Maga talán okosabb, mint a tűzérei. Mi a bajod velük? Elzavartak az ágyútól. Nem boldogulnak vele. Mondtam, adjanak kötelet, csinálok én olyan emelőt, hogy menten az útra kerül. Erre nevettek és elzavartak. Én meg bebújtam azon a lyukon, és most itt vagyok. Az ágyút mégsem lehet a gödörben hagyni, az ilyen gödröt hívják nálunk medvevésznek. Abból ugyan nem kerül ki semmi, csak úgy, ahogy mi szoktuk, erdei emberek. Bemapó meghatódva nézett a gyerekre. Ez igen, legényke mégis már is ember. A sátor bejáró felé kiáltott. Hé, Micki ide hozzám! Már is a tábornoka előtt állt Mickiewicz, bemapó mindenes őrmestere. Megdömbenve merett a gyerekre. Hát ez hogyan kerül ide? A tábornok felmordult. Úgyhogy kentek nem őrzik jól a tábornoki sátort. Vigye ezt a gyereket az ágyúhoz, és mondja meg a tűzéreknek, bemapó üzeni, fogadjanak szót a gyereknek. Parancsára vágta ki feszesen Mickiewicz őrmester. Mózsi, ahogy a katonáktól látta, kezét süvege széléhez érintette, tisztelgett. Bemapó ugyanígy Most a legényke szeme megakadt valamint. Észrevette ezt a tábornok is. Egy dob. Igazi hadidob volt a sátor bejáró állítva. Csillogott az oldala, villogott rajta az összes feszítő csavar piros-fehér-zöld háromszögecskék díszítették a dobperemét. A vak is jól láthatta, hogy nem más ez, mint bemapó hadidobja, amit akkor vernek meg, ha a vezér kiadja a parancsot a támadásra. Balta nagyot sóhajtott. Dob. Csuda szép dob. Az bizony dob, mondta a tábornok, és biztatóan veregette meg a fiú állát. No, eredj és segíts, ha tudsz. Ördögadt kölyke, dohogta bemapó, és újból a térképez telepedett. Mire hajnalodott, a mécsesek lobogó fényében előtte állt hűséges embere Mickiewicz őrmester, mögötte pedig az erdei legényke. Tábornok úr jelentem, a Gáboráron Áron tűzére ketes ágyúja helyén van. Sikerült kiemelni. Mózsi nagyon komolyan intett. Azt bizony sikerült, megmondtam, így lett. Akkor csatolta éppen a kardját bemapós, már kérette a lovát is. Rámutatott a legénke süvegére. Mondj, gyerek, kell neked az a süveg? Balta Mózsi meglepődött. Bizony kell, mert benne van a fejem. Én meg azt mondom, cseréld lezzelni. Jó nagy koponyád van, nem esik le. Leemelt az egyik kosut huszár csákóját. Nagy nevetés közben a süveg a huszár, a csákó a legénke fejére került. Most a dobra mutatott. Megvernéd, ha parancsolnám. Ekkor már Baltamózsi a mennyekben érezte magát, bemapó valóságos katonává avatta az ügyes gyereket. Megverném! De mennyire? Értem én a dobolást, az erdőben fűszvadobbal adunk hírt. Hát akkor fiam, mondta Bemapó, és intett a tiszteknek. Parancsomra te adod meg a jelt a támadásra. Gyerünk! Bemapó a lovára pattant. Ott állt mellette dobogó, boldog szívvel, baltamózsi kislegény a sereg új dobosa. Szemét a tábornokra függesztette, úgy figyelte a parancsot. Verd! hangzott a parancs. És baltamózsi rávágott a dobra. Belezengett a hegy, a környező erdők, a völgy. Száz és száz dob vette át a vezéridob hangját. Kürtök harsantak, ágyuk dörögtek. Előre! harsogta Bemapó. Előre! harsogta ezer és ezer torok. Rohamra indultak a honvédek, hogy elsöpörjék az ellenséget, és bemapó lova mellett egy kis legény szaladt, boldog lihegéssel. Verte a hadidobot csatára, diadalra. Így lett Baltamózsi erdei legényke, Bem -apó kisdobosa.